Csinálj egy kis munkát neked. Majdnem sír szegény. Hát nem, hogy Nem, majdnem, ez táncol az a kiskutya, nézd meg a tükörben, látod? A csonttal, szinte táncol. Játszik és megszórakozik. Tényleg mozgékony. Hogy? Hát elég, megtámadja. Megtámadja a csontot, látom, én is a tükörben. Minden arra utat is neki. Te soha nem rontottál semmit? Dehogy és nem, fiam, csak viszont most De egy pár házasságot. Épp elég, nem? Kedves módon. Jaj, de ki mocskos ládás. De én sem oldottam dolgozni, mindig anyaghiba volt. Nem az én hiba, mindig anyaghiba volt. Házasság is anyaghibás volt. Tehettem róla, hogy azt akartam, hogy melegen maradjon. Senki nem mondta, hogy tehettél róla. Kézzel szaggattam ki, mert az volt anyukám, kézzel szagast. Igen, 1 kiló igen. lisztből kiszaggattam kézzel a notet. De isteni finom volt. Igen. Senki nem mondta, Meg is kóstolta az öcsém, és hallod, nagyon de ki finom. mondta, hogy te ebbe hibás voltál, hogy rosszul csináltál valamit? Senki. De figyelj ide! Ez Utána egyszerűen még pech. egyszer megcsináltam. Az már nem volt olyan. Egyszerűen az már nem volt olyan. Az annyira jól sikerült. Bosszúság is benne volt az elő.